Halló. Beszélek. Miért hívott engem? Az átpicsája. Mi van? Én ne vagy te. Nem Geci szólalodok. Nem hívtál most engem? Ha. Az anyád picsette. Hova való? Szoptas. Na, vigye magadra ezért. Engem már többen ne hívjál. Ki az a picsája hívott majom? Na, figyelj, meg lesz basszat, még egyszer hívod, látod. Hát te hívtál Geci lád. Na, figyelj. Jó Istenem, hova való vagy Geci? Na, majd meglátod. Hova való vagy? Ott máig te örgyék ki. Ott, hát, Csikcsicsau. Igazi? Csikcsicsau. Csík-csicsau. Ja. Az udvarhelyi vagy te Geci. Na, gyere. Hallod a Na, járása? Geci faszok. gyere, láss. Hol vagy? Az ismeredet. Hívugod széjától. Hívtalak, te ma. Nem te hívtál meg? Az anyád Na, picsája. várjál, mert megbaszom azt. Asszam a tédet. Én jég. Gyere bazd te Geci. Gyere, bazd meg, te. Múlj megbaszom, mert fogadom mindent. Mint te. Benedet fejezimban. Na. Az áldott után pedig a váltó való. Még egyszer, volt, és feljön. Hív az anyád picsája. Ha még egyszer